Szevasztok, én Minóka vagyok, és most megmutatom, hogy hogyan küldjetek barátaitoknak, vagy videósoknak ilyen mappot, saját mappotokat. Először is futtatás, itten a startra, százalékjel, update a százalékjel, és itten kiválasztjátok, melyik Minecrafton akartok mappot átküldeni. Mondjuk a TT Crafton, és akkor utána bementek a savesba, rá jobbkat rá, vagyis igen, itten a saveson ilyen az összes világotokat megjeleníti, mondjuk a temető, nekem az van, jobbkat rá, hozzáadás az archívumhoz, és itten csak annyi kell, hogy leokizzátok. És akkor itten elkezd majd tölteni. Na igen, és akkor ide letette ezt a fájlt, és akkor Skype-on, vagy átküldhetitek, vagy akárhol, amin akarjátok, átküldhetitek. Ja, meg még azt hozzátenném, hogy küldjetek nekem is mappokat, majd csinálok ilyen végigjátszásokat, és akkor majd ennyi. És akkor majd felteszem YouTube-ra. Na, ennyi lenne ez a videó. Iratkozzatok fel, lájkoljátok, és csőztök.